A legutóbbi filmemben megmutattam a rekordharcsámat, valamint 2 további harcsát innen a Felső Tiszáról. Adós maradtam viszont a szerelékkel, hogy azt hogyan készítem el, milyen elemekből áll. Én vagyok a természet lágyölén, de a motoros fűrész itt is utolér, mint általában a forgatásokon. Remélem nem nagyon haladszódik bele, és el tudom készíteni nektek ezt a szereléket, illetve haladni is fogjátok, amiket mondok. Itt van mellettem a szerelék, amit használtam. Most éppen kagylócsali van rajta. Itt vannak az elemei, ezt fogom most összerakni. Addig ez be a vízbe hagyázzon. Itt a harcsás dobozom. Felső emelet, ezt még csak moslékosnak hívjuk. Ebbe szoktam a cimborákkal, náluk is ugyanilyen néven van. Ez beledobni minden olyan eszközt, ami kéz alatt van, de jó, ha megvan. Tehát olló, forogélező, alkoholos filc, zsinort megjelölni, hogy a méteres jelölések azok ne kopjanak le róla, mert egy idő múlva azért elhalványul. Következő az a kész szerelékeknek a kis dobozkája. Hát ezek hajlamosak kicsit szétugrani. Kesztyű, előkerült közben a másik kesztyűm is, illetve itt van maga a szerelékes dobozom. Itt vannak az előkék is, alul 3 előkét használok. Az egyik a Medketnek az 1 mm átmérőjű líder zsinórja, a másik az az Ovner Kizuna, ez 0,97 mm átmérőjű. Azt tapasztaltam, hogy ez egy picit talán lágyabb zsinór, valamint a harmadik, az a Black Catnek a Zeus, ez a fonott zsinór. Hát a fonott zsinór kell, akkor ebből kötöm, ha pedig fluorokarbon vagy monofil előkét akarok használni, például Nodai Charinnál, ami fel tudna mászni a fonott zsinórra, akkor pedig ez a 2 az, amit rendszeresen használok. Szerelékes doboz, ami be van már lakva. Felső sorba a horgok kerültek zömében. Itt figyelnek a nagyméretű harcsás horgok. Középen vannak ezek a egyéb kiegészítők, mint például a óvatosan nyitom, krémgyűrűk, notaknot kapcsok, másik kis dobozkában ütközők, forgók, kulcskarikák, szintén notaknot kapcsok. Ezekben a kis tároló dobozkákban vannak a különböző szintén kiegészítők, mint például a gumiütközők. Egy ilyenre most szükségem lesz, úgyhogy ezt ki is készítem. Illetve szintén itt középen kaptak helyet a egy-egy ólom, horog, előke, és hát szerintem nyugodtan ezt is hívhatjuk majdnem ilyen mindenesnek, vagy ilyen vegyes felvágottnak. Szintén ólom, illetve a levágott ilyen kötésvédő gumik. Első lépésnek levágok egy olyan 1,20 m környéki előkezsinort. Hát szerintem ez nagyjából legyen ennyi, bár igazából majdhogy nem teljesen mindegy. Ami biztos, hogy nem ilyen rövid 60 centis előkét kötök. Szükségem lesz 2 darab krémgyűrűre. Ezek az 1 mm-es alumínium Medket gyűrűk. Szükségem van 1 darab horogra, egy kampellóra, hogy ami kell még, az 1 darab ólom, ami zsugorcsővel van bevonva, valamint ezekből a színes kis kötőelemekből kell egy ilyen. Medket elég luxus megoldásokat alkalmaz. Elvileg papíron ezt 1 darab kötéssel lehet használni, de hát aki azért tud horgászni, meg tud csomót kötni, ebből az anyagból simán köt. A levágott darabból is simán. Ebből egy ütközőt, meg ebből is lehet kötni egy ütközőt. Úgyhogy szükség van egy ilyenre, aztán kezdem is. Legelső lépés, felmegy a krémgyűrű. Így. Jöhet fel a kampelló.
a horog. Majd, hogy felfűztem, az előke zsinort visszafűzöm a krémgyűrűbe. Így. Ezt meghúzom. És a horgot már úgymond rögzítettem is. Ami kell még, hogy ezt a krémgyűrűt egy fogóval el kell préselni, krémpelőfogóval. Itt van a Mad-Catnek a krémpelőfogója, 4 méretű krémpet lehet vele szorítani, fél milliméter, fél és 1 milliméter, 1 és 2 közötti, valamint 2,2-est. Kinyitom, ilyenkor ezt egy picit összébb kell nyomni, hogy kinyíljon maga a fogó, és mivel 0,97 mm átmérőjű a zsinór, amit használok, ezért a 0,5 és az 1 mm közötti vájatban fogom krémpelni, tehát a második pontban. Talán itt látszódik a legjobban, hogyha a krémgyűrű mellé tartom a fogót, hogy mennyivel vékonyabb a fogónak a pofa része, mint maga a gyűrű. Ezért nem egyszer középen fogom elszorítani, hanem a horoghoz közel, középen és felül, attól függ, hogy adja ki. Tehát vagy 2-szer, vagy 3-szor fogok rászorítani. Beillesztem a fogóba a gyűrűt, és elnyomom. Úgy rendesen megnyomom. Szépen szétpréselte magát a alumínium gyűrűt. Kicsit arrébb rakom. Visszaillesztem újra a másodikba. Szerintem ez 2 elég lesz, de mindjárt megnézzük. Még egyszer rányomok. Összeprésel. Jó, szerintem lerakom, szerintem meg is vagyunk. Itt van az elpréselt krémgyűrű. Egy ilyen 3 mm-t ráhagyok, és levágom a felesleges zsinort. Úgy. Majd a zsinórnak a másik végére felkerül egy kötésvédő gumi, amit már előre levágtam. Ezt egyszerűen felhúzom a horognak a szemére is. Így. Hoppá. Következő lépés, hogy felkerülhet a gumiütköző. Ennek a kis pöcöknek van egy vájata, abba bele lehet fektetni magát az előke zsinort, így betolni, és magát a kötést áthúzni. Így. Körülbelül egy olyan 10 centit hagyok el a horogtól, és meghúzom a 2 szálát ennek a, hát cérna vagy gumi, de hát ez inkább gumi ütközőnek. Meghúzom, a kötés az megfeszül, de természetesen ezt utólag is lehet pozícionálni a megfelelő helyre. A felesleges zsinort itt levágom, 1, 2, majd jöhet fel az extra kiegészítő ólom a zsinórra. Ez azt a célt szolgálja, hogy a csali ne nagyon lebegjen el a fő ólom alól. Ez segít helyben tartani a hosszú előke ellenére is. És utána jöhet még egy ütköző, hogy nem ásszon fel, mert ha állandóan fennakad fent, akkor beletekeredik a főzsinór, vagy a főólomba, és rendszeresen guboncot okoz, tapasztalatban mondom. Ezért a levágott darabból kötök egy másik ütközőt, ez nagyon egyszerű. Csinál az ember egy egyszerű hurkot, 3-szor átveszem benne, 1, 2, 3, így, és meghúzom. A felesleget itt is levágom. Úgy. És ezzel gyakorlatilag a csúszóalmat is fixáltam. Adhatnék neki egy kis mozgást, de ennek nincs jelentősége. 3-féle olmat használok mostanában. Az egyik ez a legrégebbi, amit használok, ez a Mad-Catnek az oldalról felrakható olma. Úgy emlékszem, talán ezzel fogtam ezt a nagy harcsát. Ez volt felrakva, alatta egy ütköző, majd notakot kapocs, és úgy következett az előke. A másik,
ez a teardrop, tehát ez a esőcsepp vagy eper formájú ólom, amit lehet fixre is, lehet csúszóra is szerelni. Horgász dönti el, hogy akarja használni, de változtatható, hogy milyen távol legyen, hogyha mondjuk fonott zsinórra, vagy direktben van felkötve a horog, az a horogtól az ólomsúly. A harmadik, az pedig a Pelagic Sinker, ez a kimondottan a LiveScope, illetve az élő képes jeladókhoz kitalált ólom. Ez van most fenn nekem itt a végszereléken. Ott van rajta szintén az antistatik jelzés, ez a feltöltődés elleni bevonat. Harcsát ne nagyon irritálja a fémes tárgyak jelenléte. Azt tudni kell, hogy ez, azt hiszem, cinkötvezet, tehát ez már nem ólomból van. Erre rá van téve, gyárilag ez így néz ki, rá van téve egy kulcskarika. Ha a készelőkétnek a végére kulcskarikát teszek, akkor csak fel kell akasztani, de hogyha állandóra akarom szerelni, akkor azt még gyorsan lekapom róla. Kész, le is jött. Tehát így néz ki gyárilag az ólom, és ebbe lehet az előkét bele rögzíteni. A megoldás az nagyon egyszerű, sorrend hasonló, mint a horognál volt. Először felkerül egy kötésvédő, aminek két szerepe van, az egyik a kötést védi, másrészt segít eltakarni a fémet a harcsa elől. Jön fel a krémgyűrű, zsinór bele, következő az az ólom, ólomnak a kis karikája, így, zsinór vissza a krémgyűrűbe, és itt már egész szorosra húzom, itt nem nagyon szoktam hagyni neki túl nagy mozgásteret. Jöhet a fogó, és az előbb bemutatott módon második vájadba beleillesztem. Egy szorítás, úgy, satuközű emberek előnyben, majd még egy szorítás, így. Ott van rajta a két préselés, felesleges zsinórt azt levágom, és feljön a kötésvédő gumicső darab. Tehát ez egy picit rövid lesz, de hát most a bemutató szempontjából majdnem teljesen mindegy. És ezt felhúzom, így. Ennyi. Lehetett volna egy 3 mm-rel hosszabb, de ez most így sikerült. Lássak is valamit, mert közben már nagyon kisütött a nap. Na íme a kész szerelék. Az egész szereléknek az elkészítése szerintem 1-1,5 percet ha igénybe vett volna, hogyha nem mutogatok közben, és nem azzal vagyunk elfoglalva, hogy a felvételt is elkészítsük, de nagyon gyorsan elkészíthető ez a szerelék. Szerintem kellően erős, stabil, és mint ahogy a melléket ábra mutatta, eredményes. Próbáljátok ki!